Sziasztok, én Brady 69 vagyok, és itt vagyok a Redstone Craft Café első részével. Igen, ez az első videóm, KFP 2-n játszok. Hát igen, vágjunk bele, hogy gyors visszamegyek spamra. Jaj, nem mindegy. Jó. Na, hát most vesztettem el pár diaszetet. Igen. És megmutatom, hogy hol lehet full diaszetet szerezni. Először is a diaszipőt meg a melvért és a nadrág. Nem a nadrág, melvér és a cipő. Szóval erre eljöttök. Jó. Hoppá, na, itt egy kis nehéz jump van. Ja, na akkor menjünk is. Erre, vissza. Ajaj, ezt a gyereket ki kéne kerülni, PLS nevű meg. Elnézést, hogy kopizok valakit, csak rám ragadt ez a PLS meg minden. Na. Jaj, nem igaz. Na, akkor még egyet. Egy 8-10 perces ezt a videó. Hát attól függ, hogy tudom megmutatni a cuccokat. Na, na most, na ugorjunk át azért. De, na jó van, tudod mit? Most behívom ki Zsoldos. Na ugye, kezdem. Na, itt vagyok. Felki Zsoldos. Úgy. Na, akkor most sikerülni fog. Ott egy gyerek. Na. Ja, hát nem is ez volt a nehéz jump, jó van. Na. Ez az. Na, ezen a szigeten van a diamelvér. Gyors megölöm ezt a... Jaj, kis pajtás. Ne légy, ne meg. Van egy pár pénzem. Jó, mondjuk nem olyan sok. Na, mit csinálok? Tudod itt? Még egy próbálkozás, aztán ha nem sikerül hanyagolni. Na. Amúgy action-el veszelt. Nagyon jó, csak a izéje van meg. Na. Real verziója. Úgyhogy a itt ott lesz a leírásban a zene címe, amit most most van alatta, az szép hallod. Hú, mennyi nem is kell nekem. Na szóval ott van fönt, elértek kézzel is, meg mindenhogy. Ó, na, párot viszek, ennyi nem kell. Na. Ajaj. Kezdő. Na, itt lesz. Na, ott volt egy ház, ott a ház, fölmentek oda a legtetejére, és ott vannak. Most nincs türelme még egyszer visszamenni. Jó, akkor most a nadrágért megyek. Van könnyebb út is, nem tudom miért erre jöttem. Jaj. Sötét van, nem látok, na. Jó, itt eljöttök. Itt átjöttök. Itt úgy. Oké. Ott a homokszigeten van. És az erőpotit meg az aranyhalmát is megmutatom még hozzá. Egy képen, mert nem sokan mutatták meg az erőpotit. Devil 22-től láttam én is. Az is nagyon jó videós. Na akkor itt van a nadrág, itt följumpoltok.
Na, oda feljumpoltok, ott a nadrág. És megpróbálok, a gyerek nem öl meg. Hát remélem nem fog megölni. Ha nem hiszitek el, innét látszik. Jó. Na, itt van. Jó, megölt a gyerek. Lelőttem. Ok, na, ott van. Most a... Mi az? Na. Hát erre menjetek, csak sok diasztet szokott kempelni. Ott, szóval, na, dia sapka elég nehéz oda eljutni, mert sokan ott sok full diás ott kempel. Úgy, vagyis, na, szóval sok full diás ott kempel és ennyi. Na, hát, ott mehettek, de én itt megyek, mert nem akarom, hogy meglásson. És hogy elhúzzuk a videót, meg az csak ilyen, vagy... Hát... Ja, na. Ok, jaj! Észrevett. Ne kérlek, ne! Ölj meg. Hát ezt utálom. Na. Akkor még próbálkozunk, mert miért nem? Aztán kimegyünk egy kicsit PvP-zni. A rákos. Nem akarok csúnyán beszélni nagyon. Remélem chat nem zavart titeket. Ha igen, akkor szóljátok és leveszem. Na várj, mit mondtam, azt felejtettem, hogy mindegy. Ne kérlek, nem ő meg. Érdekes, hogy nem gyulladtam ki. Na mindegy. Le kéne lökni valahogy azt a gyereket. Na, most gyorsan meg akarom mutatni, hogy és mindenki tudja, de már szerintem mindenki tudja, kivéve az ilyen tényleg kezdőbotok. Olyan szerencsés, hogy az én videómra lájkolnak, kattintanak először, kérlek ne, annyira szépen kérlek. Jó, itt bementek, igen. Ott itt van egy jump, ott felmentek, jó, megölt. Ó, nem ölsz meg, de kedves vagy. Jaj, lagolok. Na, ott van fönn a jump, ott van fönn a dia gatya. Na, dia sapka. A törőpotihoz Ender Pearl kell, amit most a kettőször nem tudom hová tettek. De nem tudom hová tették, de na szóval nem tudom hová tették, és úgy lehet eljutni az előpotihoz. De ugye itt bementek a házba. Itt bementek. Itt. Igen, itt jöttök. És oda valahova dobjátok az Ender Pearl-t oda be, és ott lesz a előpoti. Most leugrok, és most az aranyamát mutatom meg. Na. Elnézést, hogy még nincs introm, de majd lesz. Igen, majd lesz. Na, itt eljöttök erre a gombásra. Esik az esővel, voltatok a baj. 30 FPS-en. Stabil. Az jó. És esik az eső, lenne 60 vagy 100, de esik az a fránya eső. Jaj! Nem látok ezt a feketét. De szerintem az aranyomat mindenki tudja. Ide leugratok, kérlek ne halljak meg. Jó. Na ide leugratok is, ott az aranyalma, régen OP aranyalma volt. De most már sima, mert az úgy oktos volt. Na szerintem ennyi lett volna a videó, ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljatok. Én Menkit voltam. Sziasztok!